A Bánffy Palota 4 emeleti termében berendezett kiállításon a Kafárt néven működő művészcsoportosulás 12 tagja mutatta be közel fél száz igencsak különböző stílusú és technikájú alkotását. A megnyitón házigazdaként dr. Luciana Stasa-Kovács, a múzeum igazgatója üdvözölte az érdeklődőket, valamint a jelenlevő kiállító művészeket, és elmondta, hogy ugyanez a Visibilitas címet viselő tárlat a Kafárt legelső kolozsvári bemutatkozása, az általa vezetett intézmény kész más alkalmakkor is kiállítási lehetőséget nyújtani az Egyesület tagjainak. A megnyitó beszédet dr. Mille Lajos, Magyarország kolozsvári főkonzulja mondta. 2009-ben alakult meg a Kafár Nemzetközi Művésztelep. Gyakorlatilag a cél az, hogy a kortárs képzőművészeti alkotásokat lehessen terjeszteni, lehessen ismertétlenni, tehát az alkotóknak egyfajta teret, egyfajta kibontakozási lehetőséget nyújtson, nyilván így segítve a kortárs képzőművészetet, mert valljuk be őszintén, hogy a társadalomnak csak egy nagyon kis szegmense az, aki a kortárs képzőművészet alkotásaival, alapvető folyamataival tisztában van. Tehát ez a fajta tevékenység, ez gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy a mecenatúra fogalmát is jelentheti. Tehát bemutatkozási lehetőség, kibontakozási tér, és természetesen a művészképzésben is fontos szerepük van. Azt lehet mondani, hogy egy olyan alkotói közösség jött létre, ami az egyik legjelentősebb most már Magyarországon, és nyilván ugye az egyik legprogresszívabb közösség is. A művészi tevékenység mellett, ami nagyon fontos, a mi esetünkben is, az ugye a közművelődési feladatvállalás, hiszen évente nemzetközi művésztelepeket szerveznek, kicsit puskázatlan, nem haragszanak meg, kiállításokat szerveznek, mint amilyen alkalomból most mi is itt vagyunk, képzőművészeti szabadiskolát tartanak, képzőművészeti oktatásokat, és természetesen a tevékenységük közé tartozik a tehetséggondozás is. Hát ez egy nagyon dicséretes és mindenképpen támogatandó tevékenység. És azt, hogy most itt köszönhetjük őket, ez azt jelenti, hogy az érték közvetítésben is fontos szerepük van, hiszen ez az első alkalom, ahogy igazgató is említette, hogy Kolozsváron kiállítanak. Erdélyben egyébként már volt kiállítások, hiszen Csíkszeredában és tudtommal Marosvásárhelyen is volt kiállítás. Ez külön öröm nekünk akkor, hogy most itt köszönhetjük őket ezzel a kiállítással, hiszen ez egy első alkalom. Számomra még nagyon szimpatikus volt, nyilván a művészetpártolás és művészetszervezés és közművelődés és oktatási tevékenység mellett a névválasztás. Ugye hát az egyik kedvenc szerzőm, Rejtő Jenő, és tudtam, hogy a Sárga Garnizon című regényből írásából sikerült a Kafár, nincs itt Benomával, aki megerősíteni, hogy a Kafár az franciául azt jelenti, hogy többféle jelentés van, hogy őrület, álmokfutás, ingerlékenység, egészen a melankóliáig, beleértve a tettvágyat is, és ebből egy szójáték révén alakult ugye az ő elnevezésünk a Kafár, mindenképpen szellemes és árulkodó, kicsikét a művészi alkotás lélektanáról is árulkodik a kifejezés, legalábbis nagyon finom allúzióként értelmezhető erre vonatkozóan is. Különböző stílusú alkotásokat láthatunk, ami teljesen természetes dolog. Kérdésként vetődik fel, hogy akkor mi tartja össze a közösséget. Nyilván a szabad alkotói akaratnak a tisztelete, barátság és az igényesség, ami ezt a közösséget meg tudja tartani, és nagyon remélem, hogy ez távlatosan is így lesz. Engedjék meg, hogy a végén a kiállító tagokat felsoroljam. Aknei János, Filek Csaba, Ferenc Apor, Horváth Roland, László János, Őri Anna Mária, Pap Gitta, Pincés József, Puha Ferenc, Rékasi Attila, Sütő Róbert, Török Ferenc, Apor és Török Ferenc, ők pedig erdélyiek, tehát ilyenfajta kötődés is van. A Kafárt Képzőművészeti Egyesület Visibilitas című kiállítása április 30-áig tekinthető meg a Kolozsvári Művészeti Múzeumban.